left, right. Mindenek előtt a migráció, hogy korábban ilyesmi nem volt, most meg van. Az, hogy meghízott, földúzzadt, és van, amikor jobb is az egyiket, sem a másikat választani. A háború. Ez nem a mi háborunk. Jön, megy, működik. A patrióták teljesen kiszorítottak, teljes ellenzéki pozícióba nyomtak. És a tervekről röviden. A nemzeti konzultáció. Van benne szufla. Akarják tudni. Végrehajtani. Azért egy BMW gyár az ilyen. Német autógyár, hanem az ipar tekintetében, mint szél, meg nap, gázerőművet működtetni is könnyű. Bekapcsolom, elindítom. Ez a magyar álláspont. Hálás vagyok, hogy ezt mind kibírták, kitartottak és megtiszteltek a figyelmükkel. Ha kérdésük van, állok a rendelkezésükre.